Na, mondja Mr. Sándor, széki paraszt, hogy mi a helyzet itt a terken, mi a helyzet vidéken, hogy miből él, mivel foglalkozik. Hát van egy jó munkás ember, János, jó, még megcsinálja mindent. Kapáljál. De van egy jó barátnője neki, egy Bódizás Zsuzsa nevezett. Hát, mit tudjak mondani tőled? Adott mi? Adott a malac? Kutya. Ez kutya? A kutyának mit adsz enni? Ő Sándor, híres Sándor. Na, veled nem lehet jó filmet csinálni. Biztos nem. A csavatét most ültetted. Ez itt volt.